lába itt ott alszítetlen, nézzek, hogy rangodik. Jaj, hogy rangatózik. Jaj, Istenem. Ez durva, ez nagyon durva. Bandic veszett. Nekem az faj, én azt nézd. Nem láttam, még egyet megnézzük, nem láttam. Mit nem látod? Hogy nem látod? Nem láttam, én nem láttam. Jó, nézzek, hogy forog, én meghalnék, nem, én halni, nem ma most. Hát ez el van a hajó. Lehet, hogy tényleg el van a hajó. Nem, már vigyorog. De nem tudja a kezeit félni. De hát még nem kell felhúzni, csak amikor közeledik, látod? De hogy kéne kucorodjon fél. Nem tud kucorodni szegény.